közlekedésbiztonság. Gőzerővel zajlik a debreceni keleti elkerülő út előkészítése. Együttműködés. Lezárult a határon átnyúló program, aminek részeként elkészült a Csokonai Fórum. Kecskeméti döntetlen. A DVSC vezetőedzője szerint a pálya állapota miatt nem láthattak futballt a nézők. Köszöntöm Önöket, ez a DTV híradó, december 18-án hétfőn. Már is jövünk a legfontosabb helyi hírekkel. Gőzerővel zajlik a debreceni keleti elkerülő út előkészítése. A 22 kilométeres szakasz nem csak a vármegyeszékhely, hanem a környező települések közlekedés biztonságát és komfortérzetét is javíthatja. Ezek közé tartozik Bocskaikert, ahol a nyomvonal előkészítésével kapcsolatban ma egyeztettek a szakemberek. A települést nem csak a keleti elkerülő, hanem a Debrecen-Nyíregyháza szakasz kétszer két sávosítása is érinti majd. Nem csak nyugatról, hanem keletről is lesz elkerülő út Debrecenben. Novemberben aláírták az előkészítéséről szóló szerződést, ami egyebek mellett meghatározza majd a nyomvonalát. A tervek szerint a 22 kilométeres szakasz a 47-es főúttól indulva érinti a 48-as, a 471-es, a 4-es számú főutat, végpontja pedig a 354-es lesz. Már elkezdődtek az egyeztetések, ma Bocskaikert volt a helyszín, ami több szempontból is csomópontnak számít. Egyrészt a végcsomópont az a 354-es főúti főutat fogja érinteni, reményeink szerint külön szintű csomóponti csatlakozással, valamint azért is csomópontnak számít, hiszen emellett a fejlesztés elmünk mellett folyamatban van a Debrecen-Nyíregyháza kétszer-kétsávosítás. Bocskaikert polgármestere szerint mind a Debrecen-Nyíregyháza kétszer-kétsávosítása, mind pedig a Debrecen keleti elkerülő út megépítése javítja majd a településen élők életminőségét. Már a 354-es főút megépítése is éreztette hatását, mert jelentősen csökkent az átmenő forgalom. Debrecen Bocskaikertből három úton is meg tudják ilyen téren közelíteni. Látszik most már annak az értelme, hogy a 354-es elkerülő milyen mértékben tudja szolgálni a Bocskaikert élhetőségét és közlekedhetőségét. Tasó László országgyűlési képviselő azt mondta, Debrecenben a 471-es főút felújítása már a végéhez közeledik, és rendkívül fontos, hogy a belső elkerülő gyűrű első szakasza, ami összeköti a 4-essel, minél hamarabb elkészüljön. Ez ugyanis legalább harmadával csökkenti majd a forgalmat Debrecen belterületén. Keleti új városrész levegővétele sokkal nyugodtabb lesz és biztonságosabb, hogyha ez meg fog történni. Tehát rengeteget fog javítani a közlekedési morálon, meg a közlekedési körülményeken. Tehát a komforthelyzet hatalmasra fogja fogulni. A kétszer egysávos keleti elkerülő út előkészítő munkájának, ami a környezetvédelmi engedélyt is tartalmazza, 2025. novemberére kell elkészülnie. Lezárult az a román-magyar határon átnyúló program, amelynek eredményeképpen a Csokonai Fórumot is megépítették. Puskás István alpolgármester szerint a kezdeményezés nyomán sikerült szorosabbra fűzni a viszonyt Debrecen és Nagyvárad, valamint a két határmenti régió között. Próbálnak a színészek, javában zajlik a munka a Csokonai Fórumban. Az új kulturális teret tavaly augusztusban adták át, azóta a színháznak és a városnak sikerült belaknia azt. A színház művészeti létesítmény az Interreg Románia-Magyarország program révén valósult meg, amely az év végén zárul le. A színház kultúra területén fűztük szorosabbra az együttműködéseket a két város, illetve hát a két határmenti régió között. Ennek köszönhetően egyrészt a Nagyváradi Színház, a Szigligeti Színház is megújult, Debrecenben pedig elkészült a Csokonai Fórum, amely messze több, mint egy színházi épület, egy közösségi tér is. A most záruló pályázat partnerei között ott van a város önkormányzata, a Csokonai Színház, a Nagyváradi Körös Vidéki Múzeum és a Várad Kulturális Folyóirat. A program célja a közösségi terek létrehozása mellett a határmenti együttműködések erősítése, valamint a közös kulturális értékek gazdagítása. Itt is a két város, illetve a két régió színházzal, színművészettel foglalkozó közösségei dolgoztak és dolgoznak együtt a legkülönbözőbb formákban, a műfordítástól, a dráma műfordítástól, a színházi workshopokon keresztül az értéktárnak virtuális kiállításáig egy sor részprojekt valósult, illetve valósul meg. A projekt nagy részt Európai Uniós támogatással több mint 10 millió euróból valósult meg.
Rangos nemzetközi elismerést nyert a Debrecenben üzemet építő CATL. A Liangi gyárát a legkorszerűbb innovatív ipari technológia bevezetésében élenjáró gyártókat tömörítő Global Lighthouse Network tagjává választották a Világgazdasági Fórum ülésén. A CATL Liangi üzemében az ipar 4.0 innovációk révén a környezetre káros kibocsátás 47%-kal, a minőségi hibák száma 99%-kal csökkent, a gyártási költségek pedig 33%-kal lettek alacsonyabbak. Az akkumulátoriparban egyedüliként a CATL rendelkezik ilyen rangos minősítésű korszerű üzemmel, ráadásul hárommal, miután a Ningtői és a Yipini után a Liangi gyár is megkapta a Lighthouse Factory szakmai elismerését. A minősítést minden évben olyan létesítmények kapják, amelyek működésük során a leghatékonyabban alkalmazzák a gyakorlatban az ipar 4.0 technológiáit. A Magyar Építészet Napja alkalmából Ybl Miklós díjat kapott a több debreceni épületet is megálmodó Bordás Péter. Az elismerést a hétvégén a Pesti Vigadóban adták át. A bordépítés stúdió alapítója, Bordás Péter életműdíjként vehette át az Ybl Miklós díjat. A nevéhez kötődik a többi között az Aquaticum strandfürdő, a Debreceni Egyetem Innovációs Központja, a Debreceni Nemzetközi Iskola, a Merkur Hotel, a felújított Dósa Nádor tér, valamint a Nagy Erdei Stadion. Utóbbit a 2014-ben épült arénák közül a negyedik legszebbnek választotta egy nemzetközi zsűri. Az országgyűlés ősszel nyilvánította Kós Károly születésének napját, december 16-át a Magyar Építészet Napjává. A szociális dolgozók helytállását és munkájuk jelentőségét méltatta Pap László a Városi Szociális Szolgálat mai évzáró rendezvényén. A polgármester bejelentette, hogy több mint 42 millió forint kiegészítő javadalmazást kapnak még idén az ágazat önkormányzati intézményeinek munkatársai. Az év folyamán az energiaválsággal és sok más kihívással is meg kellett küzdenie a Városi Szociális Szolgálatnak. Ezeknek eleget is tett az intézményrendszer és 280 dolgozója az ellátottak érdekében, hangsúlyozta Nagy Lajosné intézményvezető az évzáró rendezvényen. Hozzátette, hogy idén két telephely is megújult. Ez az Ifjúság utca volt, és a Süveg utca, és már itt is szép, kulturált környezetben tudjuk biztosítani a szolgáltatást. Azt gondolom, hogy mindezek a rugalmas lépések nem jöhettek volna létre, ha nincs a fenntartó, és nem ilyen fenntartónk van, aki támogat bennünket. Jól működő szociális rendszer nélkül a város nem tudna működni, Debrecen gazdasági növekedése pedig kellő mozgásteret ad a szükséges lépésekhez, hangsúlyozta Pap László, aki megköszönte a szociális dolgozók elhivatott munkáját. A polgármester elmondta, az év közepén 120 millió forinttal egészítették ki a szociális költségvetést, most év végén pedig több mint 42 millió forint plusz juttatást kapnak a Városi Szociális Szolgálat dolgozói. Úgy döntöttünk, hogy egy kiegészítő javadalmazást biztosítunk ugye novemberig, és ezt visszük tovább természetesen. Azt szeretnénk, hogy a következő esztendőben is tudjuk biztosítani azokat a fizetési paramétereket, amelyek garantálják azt, hogy rendszerben maradnak azok a kollégák, akik eddig is itt dolgoztak, és tudjunk hozni ebben az évben is, illetve a jövő esztendőben is újabb és újabb munkatársakat. A polgármester hozzátette, hogy a szociális területen további intézményi fejlesztéseket irányoz elő az önkormányzat nemrég elfogadott fenntartható városfejlesztési stratégiája. Karácsonyi ünnepséget tartott a Debreceni Nyugdíjas Egyesület, ahol nem csak a helyi szépkorúak, hanem a társszervezeteik tagjai is részt vettek. A rendezvényen megköszönték az önkormányzat, az egyházak, valamint a Debreceni Karitatív Testület támogatását is. A Civisváros legnagyobb létszámú érdekképviselete minden év végén karácsonyi ünnepségen köszönti tagjait. A produkciókban részt vettek többek között óvodások, a nyugdíjas egyesületek, valamint táncstúdiók tagjai is. Pap László polgármester köszöntőjében úgy fogalmazott, ez a város attól olyan sikeres, mert a debreceni szépkorúak is tettek érte. Debrecennek nagyon intenzív és jó a kapcsolata az idősekkel. A nyugdíjas egyesület fontos tagja az idősügyi tanácsnak, ezért is igyekszik támogatni az önkormányzat a szervezetet. Nagyon hálás vagyok az egyesületnek, hogy folyamatos programokkal, szervezett rendezvényekkel teszi színesebbé, gazdagabbá a szépkorúak mindennapjait, és hát nem csak Debrecenben, hanem a Debrecenen kívüli kapcsolatai is nagyon jelentősek, hiszen határon túli kapcsolatokkal is rendelkezik.
30. születésnapját ünnepelte a Rossmann Magyarország. A cég első hazai üzletét Debrecenben nyitotta meg. A mai programon egyebek mellett köszöntötték a társaságnál legrégebben dolgozókat. A cég több mint 2000 embert foglalkoztat országszerte. Debrecenben jelenleg 42 alkalmazott van. A három évtized alatt csak nem 200-an dolgoztak náluk. Barcsa Lajos beszédében köszönetét fejezte ki azért, mert a cég részt vesz az itt élők foglalkoztatásában. Az alpolgármester kiemelte, hogy az első üzlet megnyitásával nőtt a szolgáltatási színvonal Debrecenben. Évvégi visszatekintő sorozatunkban most április legfontosabb és legérdekesebb eseményeit idézzük fel. A tavasz második hónapjában a járműipari fejlesztések voltak a központban, de debreceni csikókat is köszönhettek a Civisvárosban. Áprilisra elérte a legmagasabb pontját a BMW Group debreceni gyára. Az autóipari óriásvállalat legfenntarthatóbb üzemében két év múlva kezdődik a tisztán elektromos hajtású járművek sorozatgyártása. It's a game changer. Korszakalkotó lesz az, amit Debrecenben csinálunk. Mindannyiunknak sokat jelent, ami itt kezdődik. A termék mindig nagyon fontos, ezért rengeteg időt töltünk azzal, hogy kifejlesszünk egy kivételes modellt. Ez nagyban hozzájárul ahhoz, hogy a piac csúcsán legyünk, mondta Hans-Peter Kemzer. 280 milliárd forintos beruházás, csak nem 700 új munkahely. Letették az EcoPro debreceni üzemének alapkövét. A dél-koreai cég itt összesen 13 épületet húz fel, ahol az elektromos autók akkumulátoraihoz szükséges katódot gyártják. Ezen beruházás végrehajtása során az EcoPro-nak a lehető legszigorúbb, az Európában szokásosnál is jóval szigorúbb környezetvédelmi elvárásoknak kell megfelelnie. De ez nem idegen az EcoPro számára, hiszen az EcoPro olyan termékeket gyárt, amelyek nélkül a globális környezetvédelem egyszerűen eredménytelen lenne. Áprilisban átadták a Debreceni Szakképzési Centrum járműipari képzőközpontját. Az ágazati tanműhely központot mintegy 250 millió forint Európai Uniós forrásból alakították ki. Ezek a diákok, ezek a gyerekek már olyan munkalehetőségekkel, azzal a tudással, amit itt megszereznek, olyan munkalehetőségekkel bírnak majd, ami meg számomra öröm, hogy nem elhagyják a várost, hanem itt maradnak és itt építenek jövőt. A város napján tartották a debreceni csikók névadóját. A kis Nóniuszok az úgynevezett debreceni négyes kanca család leszármazottai. A Civisvároshoz kötődő 9 vérvonalból ezt az egyet sikerült megmenteni. Az 5. helyen zárta az őszt a DVSC a labdarúgó NB1-ben. A Loki 1-1-es döntetlent játszott az év utolsó mérkőzésén Kecskeméten vasárnap délután. A debreceniek vezetőedzője a meccs után arról beszélt, hogy a pálya állapota miatt nem láthattak futballt a nézők. A Kecskemété volt az első lehetőség a mérkőzésen. A 12. percben Megyeri védte a korábbi Loki középpályás horvát lövését. A meccsre rendhagyó módon jutottak el a debreceni szurkolók. Egy részük ugyanis vonat problémák miatt Cegléden rekedt, ezért a klub elküldte értük a csapatbuszt. A félidő végén így ők is örülhettek a DVSC vezető góljának. Egy nagy bedobás után Szécsi lőtt a hazai kapuba. Erre készültünk, hogy ilyen lesz a pálya, és igazából az előreívelt labdákból, ugye a másik labdákból akartunk dolgozni. Szerintem ez sikerült is, a gól is ebből született, ugye egy bedobásból lepattanom, és akkor abból találtam be. Harcoltunk, küzdöttünk, ahogy tudtunk. A DVSC a hajráig tartotta előnyét. A 80. percben viszont Banó Szabó érkezett üresen egy beadásra, és kiegyenlített. Ezután már nem változott az eredmény. A Loki vezetőedzője előzetesen a pálya minőségét tartotta a legnagyobb kihívásnak, majd a meccs utáni interjúban úgy fogalmazott, rosszabb volt, mint amire számítottak. The show was magnificent. Úgy gondolom, nagyszerű volt a műsor, és mindenki élvezte. Viccet félretéve nem sokat tudok mondani. Nem gondolom, hogy ezt futballnak lehetne nevezni. Nem is szeretnék mást hozzáfűzni. Egy pontot megszereztünk, és most tovább lépünk, mondta Srdjan Blagojevic. Ez volt a DVSC utolsó mérkőzése ebben az évben. A Loki az 5. helyen zárta az őszt, 2 ponttal lemaradva a dobogós Fehérvártól. A csapat januárban Törökországba utazik edzőtáborba, majd február elején folytatja a bajnokságot. Ez volt ma a DTV híradó. Riportjainkat keressék dehír.hu hírportálunkon. További tartalmakat találnak Dehír Light TikTok oldalunkon. Legközelebb holnap este jelentkezünk hírműsorral. Viszontlátásra!